Sziasztok! A Miskolci Rendvédelmi Technikum rendőr tanulója vagyok, és szakasztársaimmal együtt megmutatom nektek, hogyan is kell egy ittasság ellenőrzést végrehajtani. Tartsatok velem! Hálas Örmester vagyok, járványszámom 88668. Kérem, állítsa le az autó. Közúti ellenőrzést tartunk. A kulcsot tegye a műszerfalra és okmányaival, forgalmi engedéllyel szálljon ki az autóból. Jobb első ajtóhoz sétáljunk el a kolléganőhöz. Átkérném a személyes okmányait és a forgalmi engedélyt is. Köszönöm. Az ön neve, Nagy Miklós, születési ideje, 2004. január 17. anyja neve. Szilágyi Zsuta. Köszönöm. Járműtár biztosíts. Központ 3, itt járő 3, vétel. Hallovadászat. Közúti ellenőrzést tartok Miskolc Kabinet utca 6 szám alatt, és egy személyt ellenőriztem. Kérem a Schengeni információs rendszerben és a körözési nyilvántartásban ellenőrizni. Szólj, ha mondhatom az adatokat. Mondhatok az adatokat. Jelvényszámom 88 ismétlem 88 a személy neve Nagy Miklós, születési ideje 3 04 01 17, ismétlem 3 04 01 17. A személy adatai a valóságnak megfelelnek, körözés alatt nem áll. Érvényes B-kategóriai vezetői engedéllyel rendelkezik, a járművezetése elszívta nincs. Valamint szeretném a gépjármű rendszámát is ellenőriztetni. Szólj, ha mondhatom a rendszámot. Mondhatod. Hedvig Ferenc Xavér 200. Ismétlem Hedvig Ferenc Xavér 200. A járművezetése gépjármény fehér színű Lada a jármű kötelező felelősségbiztosítással rendelkezik, körözés alatt nem áll, és a jármű forgalomban nincs kivonva. Nyugta. Uram, személyes okmányaival és a járművel mindent rendben találtam. Uram, ittasság ellenőrzést fogok végrehajtani önnel szemben. Fogyasztott-e vezetésre hátrányos autószer? Van-e valamilyen egészségügyi akadály, hogy megfújja az alkoholtesztet? Nincs. Jó, akkor kérem leheljen rá. Köszönöm. Uram, ön pozitívat fújt, elő fogom állítani a Miskolci rendőrkapitányságon. Központ 3, itt járő 3, vétel. Hallovadászat. Egy férfi kollégát szeretnék a Miskolc Kabinet utca 6 szám alá ruházatátvizsgálás céljából. Képtelenül érkezik a kolléga. Jó napot kívánok, te az a személy, akit elő kell állítani? Igen. Rendben. Jó napot kívánok, Gábor Ékmester vagyok, a Miskolci rendőrkapitányságról. Jöttem, őt most elő fogom állítani, megértette? Igen. Fordítson nekem hátat. Karít csak oldat válmagasságba, tenyért fordítsa felfelé, ujjait tárja szét, és oda fogok lépni és meg fogom üdíteni, megértette? Igen. Amennyiben leszegül, további kényszerítő eszközöket fogok alkalmazni. Eljöttem. Legyen ez a videó tanulság számotokra, hogy alkoholfogyasztása után ne üljetek gépjárművel, hiszen veszélyt jelenthettek magatokra és a körülöttetek lévő emberekre is. Ha ehhez hasonló tartalmakat és videókat látnátok, akkor kövessétek be a Miskolci Rendvédelmi Technikum Facebook oldalát.